Mosták Árpi vagyok, üdvözöllek a Sivatos Krokinol csatornán, ahol bemutatom, mennyire szenzációs játék a Krokinol, és felesleges rohanni, mert minden pöckölés számít. Ebben a videóban a különböző lövés neveket, típusokat, terminológiákat fogom bemutatni. A Krokinol kanadai játék, értelemszerűen angol nevei vannak ezeknek a lövéseknek, ezeknek az eseteknek, nem mindegyikre van tökéletes fordítás, vagy megfelelően, elég szabadszágon szoktuk úgy nevezni ezeket a lövéseket. Vágjunk is bele. A legalapvetőbb lövés a Krokinolban a szabad lövés, amikor az ellenfélnek nincsen fönt korongja, és megpróbáljuk bejuttatni a középső lyukba a korongot, és olykor az történik, hogy kibillen a lyukból. Most éppen becsúszott. Ez egy szabad lövés, és ez egy talált 20-as volt, aminek az angol eredeti Krokinol, vagy Open 20. A következő ennél jóval könnyebb, a szabad lövésnél jóval könnyebb 20-as talált lehetőség, az úgynevezett Hanger 20, amikor egy korong nagyon közel van a lyukhoz, a túloldalt, és igazából csak el kell találnunk, és automatikusan megállítja a mi korongunkat, ami beesik. Ilyenkor az csak baj, hogyha milyen erősebb, sőt, akkor leütjük az ellenfél korongját. Attól függően 20-ast a helyére veszünk, természetesen mindig új korongot veszünk elő, minél jobban takarja az ellenfél korongja a középső lyukat, annál heavybb ez a hanger, ez a takarós 20-as. Nagyobb erővel, picit más technikával, de természetesen ezt is meg lehet eloldani. Ez is egy tökéletes Hanger 20 pöckölés volt. Egy másik, ami nem feltétlenül Hanger 20 nagyon hasonló, az a helyzet, amikor csak éppen hozzáérünk az ellenfél korongjához, nem ütjük ki, nem lőjük le, hanem csak a miénk esik be, ez az érintő 20-asnak szoktuk hívni, ez a Touch 20. Abban az esetben, hogyha középső zónán belül valahol elhelyezkedik a korong, és megpróbáljuk azt megint szabályos lökéssel lelőni, pöcköléssel, és beütni 20-asba, ezt lelövős 20-asnak, TK20-nek hívjuk, tehát ebben az esetben sikerült belőnünk egy 20-ast, szabályosra is tartunk le, hiszen nem csak, hogy érintettük az ellenfél korongját, de le is lőttük azt a tábláról. Abban az esetben, hogyha ez nem sikerülne, tehát a mi 20-asunk nem megy be, akkor csak egy take outról beszélünk, tehát kilőttük az ellenfél korongját, de a mi 20-asunk nem esett be. Előfordulhat az is, hogy egy ilyen take outot, egy ilyen lelövést akár több koronggal szemben is végre tudunk hajtani, itt az ellenfélnek több korongja van fönt, és egyetlen egy pöcköléssel többet lövünk le. Ez egy double take, tehát dupla kilövésnek szoktuk hívni. Előfordulhat ebből tripla kilövés, akár 4-szer kilövés is. Ezek egyre nehezebbek, egyre ritkábban szoktak előfordulni. Egy másik 20-asra irányuló érdemes lövés, az pedig a zónán kívülről, tehát a pöckön kívüli területről érintőlegesen bejuttatni a korongodat a 20-asba. Ennek a terminológiája a Ricochet 20. Videóimban, amit a Krokinol szóló practice-osznál láthattok, ott egy tulajdonnevet használok, de ez egy Ricochet igazából. Ez egy ilyen kipöckölős, szép, elnyúló 20-as lövés. Maradjunk ugyanennél a fekete korongnál. Abban az esetben, hogyha az ellenfél korongja valamelyik pöcök védelmében van, tehát nagy valószínűséggel nem fogjuk tudni leütni azt. Mert hogy egy pöcök, ami az ellenfél oldaláról védi azt, akkor meg lehet próbálkozni egy olyan lövéssel, hogy eltáljuk a korongot, és a pöcökről és a korongról egyszerre visszapróbálunk jutni a középső lyukba. Most én ezt megpróbálom, nem garantálom, hogy egyből sikerülni is fog, de lám, tessék. Ez egy bounce back 20, tehát a visszapattanós 20-as lövés. A 20-as az helyére kerül, és előfordulhat olyan szituáció is,
amikor az ellenfél korongját nem védi ennyire a pöcök, hanem csak valamennyire mellette van, és akkor megpróbálunk a korongról és a pöcökről egyszerre visszapattanni. Ez a Rebound 20, ilyenkor egyszerre ütöttük le az ellenfél korongját és vissza is pattantunk. Ez egy ilyen visszapattanó 20-as. És akkor még alapvetően 2 pöckölést szeretném bemutatni. Az egyik eset az, amikor kívülről saját korongot próbál meg beüttetni középre, bármilyen távolságról, de ez egy ilyen közvetett lövés, ilyen pushi beütős 20-as. És a legvégére adtam a legnehezebb lövést, vagyis én ezt tartom a legnehezebb lövésnek a finalban. Ez az a szituáció, amikor a korongunkkal úgy kell eltalálnunk az ellenfél korongját, ami közelebb van hozzá, mint a lyukhoz, hogy a mi korongunknak tovább kell haladnia. Tehát olyan erővel és olyan technikával kell eltalálni, hogy a mi korongunk tovább tudjon haladni. Vágókép nélkül nyilván nem is sikerülhet teljesőre. Ezt hívjuk Follow Through 20-nek amúgy, ez a továbbvívős 20-as, becsúszós 20-as. Ezeket a lövéseket szerettem volna bemutatni ma nektek. A következő videóban majd általában a Crokinole játék hozzávalóiról és a kellékekről fogok majd beszélni nektek. Amennyiben tetszett a videó, nyomj nyugodtan egy lájkot, iratkozz fel a csatornára, kövess nyugodtan. Köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!